Szép napot mindenkinek, sziasztok! Üdvözöllek benneteket a csatornámon. Hogyha emlékeztek, akkor az előző videóban az R326-os tápegység teljesen szétbontásra került. Nagyjából vázoltam, hogy melyek azok az alkatrészek, amik az átalakítás során újra felhasználásra kerülnek, tehát maradnak benne a dobozban, illetve visszaépítésre kerülnek, illetve melyek azok az alkatrészek, amikre a továbbiakban egyáltalán nem lesz szükség, és így eltávolítandók. A bal oldalon láthatjátok a most már részben átalakított tápegységet, megmutatom egy kicsit közelebbről, illetve a jobb oldalon látható egy eredeti tápegység, aminek csupán a tetejét szedtem le, és ebben gyakorlatilag szinte semmi átalakítást nem végeztem. Egyetlen egy különbséggel mutatom nektek, itt ebben a sarokban a glimlámpa, aminek a kis ablakait látszik elől, ez el lett távolítva, mert a másik tápegység glimlámpája sajnos annyira korodált volt, itt a nyomok láthatók a transformátoron is, hogy sajnos teljesen szét volt rohadva ez a fémbilincs, és már nem lehetett megmenteni, úgyhogy az egyik tábból átemeltem a glimlámpát a másikba. Ezt majd valamelyik videóba be is fogom még mutatni, de ez a videó most igazából arra hivatott, hogy megmutassa nekünk, hogy tulajdonképpen mely alkatrészek maradtak, melyeket kellett kidobni, és hogy is áll most az átalakítás. Ha már így szembe fordítva látjuk a tápegységeket, akkor kezdjük rögtön az elején. Tehát láthatjátok, és hozzá is tenném, hogy a legtöbb 326-os tápegység az hasonló állapotban szokott az amatőrökhöz kerülni. Tehát ez a biztosíték tartó és egyben feszültség átkapcsoló foglalat, ez sajnos hiányos. Azt a betétet, ami ide belemegy, és ott hátul az érintkezők segítségével a feszültség átkapcsolást végzi a transformátoron, ez sajnos ennyi év távlatából már egyáltalán nem beszerezhető. Így gyakorlatilag én azt a megoldást választottam itt az átalakított tápegységen, hogy fogtam egy nagyobb alátétet, és egy mai modern kereskedelmi forgalomban is kapható biztosítékfoglalatot tettem bele, meg is mutatom nektek. Teljesen szabványos 5 mm-es biztosíték, csak tudjam visszatenni. És tulajdonképpen itt gyakorlatilag fix 230 voltra lett bevezetékelve a főtranszformátor. Itt már feszültségválasztás nem lehetséges, tegyük hozzá, hogy egyáltalán nem is szükséges, hiszen itt Európában egységesen mindenhol 230 voltos hálózati feszültséget használnak. Nézzük tovább. Gyakorlatilag a bekapcsoló gomb az eredeti maradt, ott változás nem történt. Ez úgymond a transformátor szekunder oldali, tehát a kisebb feszültségű biztosítékfoglalat, változás itt sem történt. A földelő csatlakozó változatlan maradt, azonban itt hozzátenném azt, hogy míg annak idején a szovjet, illetve orosz elektromos hálózatok úgy néztek ki, hogy a fázis és a nulla gyakorlatilag két érintkezős, hagyományos, klasszikus, földeletlen villásdugóval csatlakozott a hálózathoz, és a földelést azt külön kötötték be valahova. Fűtéscsőhöz, vízcsőhöz, vízcsaphoz, ahova éppen sikerült. Én ezen is módosítottam, és gyakorlatilag itt mutatom nektek, pillanat, fókusz. Tehát itt csatlakozik a házhoz egy földelő vezeték. Hogy tudtam ezt megoldani, hogyha az eredeti vezeték kéteres volt? Nagyon egyszerű. Ez a régi 3 millió éves gumikábel sajnos a másik tápegységen teljes mértékben tönkrement, elrongyolódott, menthetetlen volt. Úgyhogy ez egy mai modern 3R-es vezeték, és gyakorlatilag kicserélésre került ez a, ez a gumi tömbszelence is, és mivel hogy egy mai modern kábelről beszélünk, ezért
Ugye a kapcsolóba be lett kötve a nulla és a fázis a gyári megoldás szerint, és a földelő vezeték pedig a sasszihoz, a készülék dobozhoz lett csatlakoztatva. Szerintem nagyjából a külső dolgokat tekintve az átnézés végére értünk. Nézzük akkor, hogy mi az, ami maradt a dobozban, és mi az, ami ki lett dobálva. Tehát elektrolit kondenzátorok találhatók itt a doboznak a jobb oldalán 1, 2, 3 és 4 darab, ott hátul a sarokban van 1 darab, illetve itt elől egy speciális bilincs lefogatásával van 2 darab. Hát ezek az elektrolit kondenzátorok teljes mértékben kilettek haigálva innen a dobozból, és itt próbálom nektek megmutatni, hogy a speciális bilincs használatával itt elől erre a helyre lett fölrakva egyedül 2 darab új elektrolit kondenzátor, 4700 mikrofarád per 25 volt. Itt látható még egy külön ilyen kis forlécen egy dióda, ez ebben a tápegységben nincsen meg. Azt mondja, hogy itt van hátul az egyenirányító egység. Ez itt nem található meg, csak az üres műanyag tartószerkezet. Az egyenirányító egység, bocsánat, mutatom nektek, ott hátul oda lett áthelyezve. Az eredeti tápegységben ott hátul egy diódát és magát a védelmi tirisztort tartalmazó egység található. Ez ki lett dobva belőle, illetve itt található még dióda, néhány ellenállás, ott lent egy nagy kondenzátor. Ezekből csak a kondenzátor lett megtartva, bekötve nincsen, csupán olyan szerepe van, hogy úgymond ilyen párazáró, vízzáró funkciót tölt be, hogy a doboz alján a lukak ne legyenek szabadon. Itt van a finom beállító potenciométer, maga a hely, illetve a felfogató fül az meg lett tartva az új tápegységben, és viszont a potenciométert azt kicseréltem, mert az új kapcsoláshoz a régi potinak az értéke nem volt megfelelő. Kicseréltem egy 1,2 kilo-ohmos potira, ezzel a feszültség beállítás sokkal finomabban történik. Azt mondja, hogy itt hátul található még egy dióda, 2 ellenállás, egy kondenzátor, és ugye maga a vezérlő elektronika és a transformátor. Itt ezek az alkatrészek ki lettek dobálva, a transformátort megtartottam, és a vezérlő elektronika ugye teljesen át lett tervezve. Tehát lényegében elérkeztünk oda, hogy az áttekintés vizuális összehasonlítása az megvan. Még egy apróság. Majdnem elfelejtettem. A doboz teteje és az eredeti germánium áteresztő tranzisztor és a hozzá menő kábelek, mint látjátok, ennek itt híre hamva nincsen. Az a tranzisztor az gyakorlatilag hát ki lett iktatva, tehát várj egy pillanat, megpróbálom előkotorni az átalakított tápnak a doboz fedelét, tehát az így néz ki. A tranzisztor lábai vissza lettek vágva, maga a tranzisztor párazáró, vízzáró célból ott lett hagyva, és mint egy dekorációs elemként maradt a doboz tetején, hogy mégse legyen ott egy lyuk. Szóval végére értünk az áttekintésnek. A következő videóban az átalakított kapcsolást fogom egy kicsit elektronikai szempontból és működésügyileg bemutatni nektek. Úgyhogy ez a tápegység itt a jobb oldalon átalakításra vár, a bal oldali tápegység az átalakítás hát már befejező szakaszában tart, és tulajdonképpen készen áll a tesztelésre. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, nézzétek meg a többit is, iratkozzatok fel a csatornámra, így mindig értesítést kaptok arról, hogyha valami új tartalmat töltök föl, és mindenkinek szép napot, sziasztok!